Na, sziasztok srácok, én Gamer Papagáj vagyok, és itt van velem Ninja. Hi guys! Na, és ez jó lesz. Ez egy olyan dolog, ami tetszik, és jó lesz ez. Ez jó lesz ez a fótika. Ez lesz mondhatni az első videó, amit talán a YouTube csatornára kirakok. Mert már megkezdtem egy Minecraft videót, csak... Ja. De remélem tetszeni fog. És megvárjuk még. Nincs ez, mi a retek volt. Hát nincs, ahogy látjuk Minecraft speedrun-ol. Ezt nézzétek meg srácok, ezt le fogjuk irálni, mert azt mondtam. És akkor így lesz. Itt van Ninja. Ninja. Kérem válaszoljon Ninja. Ez egy jó értelmes válasz volt. Valamit üzenni a nézőknek? Nagyon szép. Ez egy gyönyörű mondatok, kedvesek. Hova ugorjunk szerintem? Szavazás a chaten! Ugorjunk mondjuk City. Hogy Godzilla-t követték meg? Igen, sajnos. Na! Bocsánat. Na, szóval... Nem tudtam kinyitni a glider, mert lehet, hogy szar lesz az utásom. Gratulálok. Ja, és ha kíváncsi vagytok a lobbyban, miért a 19 a Ninja, mert Brawl Stars-ban ez a neve. Na jó van ma azért már ne csinálj belőle TikTok sztár. Mi volt ez a tá? Nem német vagy tá? Deutschland? Dajci, meine. Guten Tag. Guten Tag, Schweizer Hitler. Arnold Schwarzenegger. Küldeni fogok neked egy videót arról, ahogy éppen Schwarzenegger fészelek neked oda. Olyan TikTok fészelek neked. De. Ja, és ha szeretnétek, oda mentek a YouTube csatornámnál a közösség, be tudtok lépni a Discord szerveremre, de csak ha szeretnétek, nincsen... Van Discord szervered? Persze, hogy van. Nem hallottál még róla? Fejlődtenek, nincs. Ninja. Valaki nagyon segben lő. De nem engem, valaki nagyon segben. Új, Ninja, téged akarnak segben lőni. De valósulnak. Oké. Ez mi? Itt egy random Hatsune Miku Blackbeam. Hát nincs a hova még. Hoppá, csesz. Ja. Ha lenne legaszkerül, akkor most nyitnék egyet. De ez nem úgy, te nagyon. Te német vagy te német nincs Te meg mi voltál? Mit mondtak neked, hogy a neved, mit jelent a neved? Osztrák vagy mi? Szlovén vagy szlovék? Szlovén vagy? Szlovén vagy szlovák? Szlovák a neved? Hát a neved jelentése. A gamer? Hát persze, a gamer ilyen tájszóblás. A papagáj az meg ilyen modoros. Nem érdekel, most attól szlován leszel. Szlován? Kikérem magamnak, én egy szlováni papagáj vagyok?
Igen. Jaj, de jó. A Maldív szigetekről. Katol! És személyesen egy szlovák papagáj vagy a Maldív szigetekről. Kukol. Mindjárt megkukolnak, Nem hú, de kukolunk, nagy nem kukolás kukolunk. volt. Megkukoltam Nem kukolunk. őket. Nem szabad kukolni. Kérsz minit? De kukolni szabad. Kukolni nem. Hát adjál majd. Dobjál már le, dobjál. Nézd, mit nyitottam. Jó, az jó anyag. Ne dobsz. Gyere ide. Gyere már A föl. másik monitoron látom, hogy építek. Nagyon szexi építek. Idd be először ezt. Ez finom. Idd be. Közben a másik monitoron nézem magam. Már én nagyon szexi vagyok. Tudsz adni a szoltabbot? Ennyi az összes. Ennyi volt az összes. Azért ilyen a hangom, mert Betörtek hozzá. mennyi is az idő? Este 4:09 van. Este 4:90 és Ez jó dolog. fortizunk, vagyis Azt a rohadta. Én késő fortizunk. fölhívott, hogy akarsz-e fortizet. Mondom, hát hagyjál már gyerek, de azért fortizok veled. De Ez közel volt. mi köz? Mindegy. Nem így Gyere írtam velem, menjünk. neked 2000 évvel ezelőtt. 2000 évvel ezelőtt. Írtam azt, hogy nem tudom, 9. Találkozunk a... Nem 9-kor írtam. Nem, 7. Nem. 7-kor írtam valamikor. 7-kor írtam? Gyere, kövess. 9-kor. Hogy akarsz fortizni? Erre így visszaválaszol, nem tudom, hogy hány év után így. 9-kor, 10-kor visszaválaszol, hogy aha, gyere capasszuk. De fia, bro, én egyből visszaválaszoltam, na. Egy valami. Dehogy Jó. így, 2000 év múlva. Tudod mit? Megnézem. Oké, rendben, megnézem. Nézzem már meg, Borek. Írtam, nem fél. Ott van. 19:25-kor, azt de jó. 19:25-kor írtál nekem, én meg egyből visszaválaszoltam rá. Dehogy is, várjál. Nekem full legalóda úton van. Én most megnézem. Mikor, Fóti? Ja, tényleg. Igen. Na, mit adjak? Ha most Ez itt a levasz loadoutom, egy nézd. megapumpot, Nézd, ez itt a loadoutom. ha levasz megapumpot, eljövök az ágyom alá. Adjál megapumpot. Na, rohadjál meg. Akarsz cserélni? Nekem Onisho team van. Ja, és ha tetszik ez a videó, akkor ilyen influk vagyunk most már a Ninjával. Iratkozzatok fel, mert 3 követőm van, nagyon sok. Nekem nincs YouTube csatornám, de nem is akarok. Nem baj. De itt vagy nálam ma is YouTube csatorna. A te csatornádon, mint valami TikTok sztár, basszus, olyan vagyok. Persze, ilyen random gyerek, aki senki sem hívott, de 95. robbadjál fel! Fiú, jakosodjál! Kapta! 95-öt kapta az egyik. Mindjárt megdöglik ott. De mindegyik mindjárt megdöglik. 95-öt kapott az egyik. Hát én rámegyek, én engem belőle. Haradja meg. This is sniper amút. Kapta 6, ennyit érsz, mole. Én is jól tudok beszélni, gratulálok, Gébertot. Segíts! Ninja! Megyek. Megerőszakolnak át.
Hú, ez ilyen cheater pisztollyal lőtt. Mit kérsz? Kösz. Tessék. Nyomja. Várjál, adok egy meghitet. Az jó lesz, az fincsi. Az jó anyag. Az jó anyag lenne. És van csak splash-sem. Miért még elnyomom? Ja, és ha szeretnétek, hogy nagyobbra nőjön ez a csatorna, akkor iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot. Gyere ide! De nem muszáj feliratkozni, csak egy ilyen opcionális. Egy like is megteszi. Tudjátok, mikor zaklat titeket az alkalmazás, a Duolingo zaklat titeket, hogy adjál értékelés, hagy csillag, ha. Azt utálom. Igen. Arra kell menni. Most látta ez a YouTube csatorna is. Ilyen lesz, zaklatni foglak érte, ágyad alá bebújok, ott foglak zaklatni. Most mindenki várt egy ilyen képet. Yes, Ott van a gamer papagáj feje, és ott zaklat téged ágy alatt, de nem fogok képet csinálni. De Nessa is ezt csinálja, hát ha ő ezt csinálja, akkor mi nekünk is De szabad. én nem tudok. Vagy meglátjuk majd, hogy meddig fog menni a YouTube. Fúj, Hatsune Miku, fúj. Nekem nem tetszik ez a skin. Pedig sajnos Nincs van a- egy Hatsune Miku nincs skinem. Nincs a, nézd. Nézd. Nem tetszik. Kellett átgiftelnem neked ezt az emotot. Hát nagyon jól tetted. Ezzel saját magadat terrorizáltad most. Az a baj, igen. De legalább kaptál tőlem is egy giftet. Igen, cserébe. A cserébe. Na, adjad ide. Tudod mit? Rendben. Ha összegyűlik ezen a videón az 1000 like, akkor elgifteli nekem a Gamer Propagálja Gradit. Mi? Nincs is rá V-Buckon, more. Lehet csak vicceltem. Akkor De amúgy ilyen like-os cuccokat simán lehetne csinálni, hogy hát de ki lájkolna? Öreg anyám el, Max. Max öreg anyám lájkolna. Az mi a retek? én lájkolnám a Az videót. mi az a robotod bent? És ez mi a retek? Ez egy hol egy cápa kutya? Hol Milyen? meg a cápa amúgy nagyon az, gratulálok papagáj. De ez mi a retek? Szállj már be. Ó, van. Ja, akkor itt lejlek, szia. De hú, vagy hát! Jó van így! Fenn vagyok a Na, gyere. tetőn, more! More, menjünk ilyen Menjünk már sprite-hoz. fel vonatra, more! Ó, Gyere már! de, Gyere már a vonatra, more! Gyere! üss el, more, üss el. More! Nézd végig, itt megverjük Eddivel a sztorból! elfoglaljuk a vonatot, Enyém lesz akkor az önszatidő. Ne, elmegy az zászló, mentő. Ne, leessen, mindjárt leesek. Ne. Jó, tudjátok. Nem jutottak még ki a hátul lévő ilyen kis ládákat. Vagyis oké? Shield, keg, elviszed? Hogy viszont Már nagyon rég, hallottam azt a szót, hogy shield keg. Halló, Moraine! Utoljára Chapter 5-be! Chapter 5 Season 1-be hallom! Ó, rohadék! Valaki bombáz minket! Hú, az a fegyver nekem nagyon jó, én nagyon szeretem azt a fegyvert, ha egyszer nekem is lenne egy olyan robbantós fegyverem, az nagyon jó jönne Most van nekem. egy olyan robbantós fegyverem. Én Gyere, ninja! Te hova mész? Oké, Ja, hogy ott felszedtem a lootot, felőlem mehetünk. De maradjunk tovább a vonaton még egy pillanatra. Ki nem menjünk a körbe. Gyere, kicsit lootoljunk. Itt van Big Shield, more! Dobd le! De a minim!
A mini! Nálam van. Jó. Visszafutok a minimért! A minim az akkor is Itt van egy motor, itt van egy motor, az jó lesz nekünk. Na, az én minim, az az én minim. Érti? A szent szabály. Na, gyere! Gyere, mikor minim leszek. Pusoljunk. Ja, nyugodtan megírhatjátok azt is kommentbe, hogy nektek hogy tetszik ez a season? Amúgy mindjárt vége, vagyis, és mennyire várjátok a következő season, meg hogy mennyire tetszett ez a season. 16 perces egy 16 perces egy videó volt. Felmegyünk a bossra. Nekem jó. Akkor itt, Ja, itt van. számítsatok arra, hogy egy Fortnite videó valószínűleg hosszú lesz. Meg arra, hogy készülünk majd egy lezáró videóval, egy live-val majd nektek. Az utolsó Fortnite. Nem biztos arra. Hát azért... Megpróbáljuk, hogy hát az... Állandó Ezt a vagyok, suppressed pisztolyt, én ezt nagyon szeretem, mert nagy is a damage, de mégis csak light amóba kerül. Ott vannak hordók, azokat használd fel. Ott vannak hordók. Ez engem velem foglalkozik egy időre. Ahogy látom, igen, nagyon velem foglalkozik. Ráveszem magam, és meg tudom, hogy kell streamelni, akkor vágom. Veled foglalkozik. A rohadék. Lehet enyém a kardja? Akkor... Meg a medálja? Vagy... Enyém lesz a medál akkor. Annyi, ezt a big... Várj, először... Így áll minit. Így áll... Ja, akkor veszek egy... Itt egy mini. 4 mini itt van a földön. Meg 6 mini. A 6 mini az enyém. Kéne valami white is. A tűzmaszk? Neked nem kell. Ez a maszk. Azt... Tudod mit, én ledobom, várj, ledobom. Basszus. Fúj. Valaki ott lent a motorunkkal. Egy gyors lelövöm. Az a baj, igen, a másik várjál, innen talán látnám. Nem. Várjál, de menjünk kiszedni a gyerek, maradjunk meg a szigeten. Jaj, jó. Tudod, itt lent van ez a torony, tudod, ami előre látjuk a körszűküléseket, az jól jönne, menjünk már rá. Gyerünk. De már vannak rajta, kinyerjük őket gyors. Hát persze. Most csak a főnököt kell kinyerni. De vannak! Haló, Mi? kiszedtek, Téged ilyen látok gyorsan? a kamba. Igen, mert rendes playerek vannak itt. Inkább ne itt a gyors híle, és elmegyünk a bobbal. Ami amúgy nem is bob, hanem egy pocong, de... Honnan? Oda spawnol. Vigyázz, hátulról! Oh. Vigyázz, hátulról! Na, ennyi lenne ez a videó, remélem tetszett. Remélem tetszett nektek, és igen. Akkor nézzétek meg a következőt is, ha lesz. Sziasztok, én Gamer Papagáj voltam, ő pedig Ninja. Sziasztok!